Miért érdemes pontfelhőből modellezni? Azért, mert egy pontosabb, részletesebb és gyorsabb munkafolyamatot tesz lehetővé. Miben különbözik a hagyományos módszerektől? Hagyományos felmérésnél általában néhány főbb méretet rögzítünk. A pontfelhőknél a műszer számára látható felületek teljes térbeli helyzete felmérésre kerül. Nem kell kézi vázlatokat rajzolgatnunk a helyszínen. Nem csak pontpárok távolságát ismerjük meg, és a távoli vagy nehezen elérhető elemek is pontosan mérhetők így. A műszerállásokból gömbpanoráma fotó is készülhet, amelyet egy megtekintő programban körbeforgathatunk, és a mögötte levő pontfelhő alapján utólag is mérhetünk. A pontfelhőből tetszőleges helyen készíthetünk alaprajzi vagy függőleges metszeteket is. Milyen előnyt jelent ez a modellezés során? Egyrészt gyorsabb a munkafolyamat, mert nem papírokból és fotókból próbáljuk összerakni az épületet. Közvetlenül a tervező programban látjuk az egész felmérést. A pontfelhő egyfajta 3D sorvezetőként használható, és valószínűleg nem kell visszamenni a helyszínre újra méregetni. Aztán pontosabb és részletesebb adatokból dolgozhatunk így. Nem csak néhány száz pontpárnak a távolságát, hanem több millió pont valós helyzetét ismerjük. Minden egyenetlenség, ferdesség és torzulás láthatóvá válik. Ellenőrizhetőek a födémlehajlások, a megsüllyedt padlók és a falazatok. Láthatóvá válnak a párkányok, tagozatok profiljai, a tetők dőlésszögei és a hozzáférhető szerkezetek méretei. A gépész vagy elektromos szerelvények pontos helyzete is ismertté válik. A modell és a pontfelhő összevetésével pedig könnyen ellenőrizhető, hogy az elemek a meghatározott tűrés határon belül vannak. De a pontfelhő még nem modell. A pontfelhő lényegében térbeli pontok halmaza, amiknek ismerjük a koordinátáit. A modell az már a pontfelhő idealizált változata. A tervezési feladat határozza meg, hogy milyen tűrés határokon belül kövesse le a modell a pontfelhőt, valamint azt is, hogy egyes elemek milyen részletességgel jelenjenek meg a modellben. A pontfelhő a modell mögött maradhat, ezért folyamatosan ellenőrizhető a modellezett és a valós geometria, valamint a nem modellezett elemekkel való esetleges ütközés. Tehát a pontfelhő nem modellez helyettünk, de sokkal több és megbízhatóbb információt ad a munkához. Így kevesebb a találgatás, kisebb a hiba lehetőség, és gyorsabban készülhet el a megfelelően pontos és részletes modell.